Hölgyeim és uraim, szeretettel köszöntöm Önöket, ismét ez itt a Tapsrend adása. Itt mögöttem, itt állunk a házi színpadon, és most bele fogunk kuksolni. Nézzünk itt be a lyukon, nézzetek be. Itt már láthatóak a Szép nyári nap című Neoton musicalnek a szereplői, ott áll Jan Zakata és Oswald Marika, hiszen ők lesznek az új beállói ebben az évadban, ennek az előadásnak. Úgyhogy beletekintünk egy kicsit a próbába, beszélgetünk velük, aztán pedig átúszunk a karmesterversenyre, de most nekem is mennem kell, mert kezdődik a próba. Puszi, tartsanak velem! Jöhet az új csapat! Nem jön, most már még megkapod és megértik, hogy szükség van erre a lépidőtába. Tulajdonképpen mi te itt építünk? Paradicsomot! A szerelvény 5 perc múlva indul. Sajnos a fellépő művészeknek nevét nem árulhatom. Nem, ez titok, ez egyszerű. Jó, menni, jó, fogok beállni a Szép nyári nap című musicalbe, amit nézőként már ugye többször megtekintettem a gyerekeimmel is, meg a családommal is, és nagyon-nagyon jól szórakoztam. És amikor megtudtam, hogy Szulák Andi mellé beállok Pannika néni az osztályfőnök, az orosz tanárnő szerepébe, akkor egy kicsit izgultam, mert annyira tetszett az Andi nekem a nézőtérről, hogy egy picit úgy volt bennem egy ilyen alapizgalom, hogy ezt hogy lehet tulajdonképpen ezen a szinten így elsajátítani. De nagyon kedvesek voltak a többiek, nagyon jól próbáltunk, mindenki nagyon segítőkész volt, és hát külön szeretném megemlíteni Faragó Andrást, becenevén Topit, aki olyan humorral és könnyedséggel segítette ezt a beállásomat, hogy nem is tudom, szóval nincs az a premier ajándék, amivel ezt meg tudnám neki hálálni. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm a csapatnak, meg mindenkinek, hihetetlenül élvezem, nagyon szeretem a dalaimat is, tehát pont azok a Neoton dalok jutottak ugye Pannika néninek, amiben úgy igazán lehet érzelmesen megmutatni egy asszony érzelmeit. És nekem ez nagyon tetszik. És hát ugye Vágó Zsuzsival most már nem először játszunk olyan szerepet, ahol az anyukája vagyok. Van benne ugyan egy pofon jelenet, amitől nagyon óckodtam. A mai napig a próbán ezt el kell áruljam, még nem ütöttem meg, úgyhogy szerintem majd csak az előadáson, ha merem. De hát muszáj lesz előbb-utóbb. Úgyhogy az rég nem voltam ilyen izgatott, mint most a Szép nyári nap beállásom előtt. Mindenki nagyon szurkoljon nekem. Hajrá, Kató! Köszönöm. De könnyen lehet. Ahogy az apja. Ő is itt akarja hagyni a hazáját, az országot. Mert ő lázít a népi demokráciájával, aztán gyává szökik. Én nem hallottam lázításnak. Amit leírt, az egy őszinte fiatalember vallomás, amivel vitatkozni lehet, de elütni semmit. Mindegy. Vagy elkapják, vagy szökjön, de ne roncsait el. Ha apa, te megőrülj! Beszélsz velem, a saját lányom! Igen, az vagyok is szeretném, hogyha ezt nem kellene, szégyellem! Jó, álljunk meg, álljunk meg! Ha az ilyenek, mint a Varga Péter, el kell adni ezt az országot. Csak az olyan emberek miatt, ami te! Azt tudják, hogy új édesapja vagyok, de azt nem. Hogy a Magyar Népköztársaság rendőrszázadosa. Tekintettem a határ közelségére és az önök biztonságára, a tábor bezáradtam. Tudod, társ? Igen. Holnap reggel az első óratta mindenki irány haza. Oh,
izgalmas lesz hétvégén az előadás, ugyanis lesz két új beállónk, Oswald Marika és Janza Kata, és hát egyik fantasztikusabb, mint a másik. Pont most próbáljuk azokat a jeleneteket, amiben együtt vagyunk Oswald Marikával, aki Rózsikát játsza majd a darabban, és hát megállt a próba, mert annyit nevettünk, amikor Oszika behozta a leveleket például az előbb a színpadra. Katika pedig szintén zseniális, és ő pedig Panni néni szerepébe áll be. És ennek az egésznek egyébként az a különlegessége, hogy nekem, én például azt nagyon szeretem, hogy mindig mindenki más minden szerepben, tehát ez most ettől lesz izgalmas, hogy mindenki próbálja mindig magáévá tenni a szerepeit, és hogy a Kati is egy teljesen más Panni néni lesz. Nária Erika is zseniális volt, Szulák Andi is zseniális, és ugyanilyen zseniális lesz a Kata is. És ugyanez mondható el Oswald Marikáról is, úgyhogy mindig van tovább és előre, izgatottan várjuk a közös premiérünket. Itt a házi színpadon most egy kis szünet következik, addig menjenek le a zenekari próbaterembe, ahol a karmester verseny érdekességeit nézhetik meg, fellépőit, karmestereit, komplett zenekart, mindent. Kukucskáljanak bele, puszi, addig én is iszom egy kólát vagy valamit. Nagy sőt, nagy lábon ír, a nagy álom ír. New York és Vegas, oké. Karmesterverseny. Kálmán Imre nemzetközi operett és musical karmesterverseny, aminek az a címe, hogy Aranypálca. Az az igazság, hogy ez egy hihetetlen nagy teljesítményt követel valamennyiünktől. 12 fiatal nemzetközi karmester csoda jött el hozzánk, közöttük koreai, brazil, francia, német, amerikai, ausztrál, természetesen két magyar, lengyel. Azt gondolom, hogy ez egy egészen különleges lehetőség, és ráadásul egy tehetségkutató, amely mégis magas szintű művészetnek, a karmesterségnek ad lehetőséget és otthon. És emellett egy show műsor, mert az Operett Színház legjobb számai és legsikeresebb dalai hangzanak fel ebben a műsorban. Mert hogy azt állítjuk, hogy egy igazi operett és musical karmesternek annak úgy kell tudni vezényelni, hogy a színpaddal való kapcsolata döntő. Ezért ez egy olyan tehetségkutató, ahol a színpadon valóban lezajlik az a bizonyos jelenet. Nagyon életszerű lesz ezek szerint ugye a verseny, és hát ez nagyon-nagyon érdekes, hogy a televízió Duna csatornája ezt 5 adásban közvetíti, 4 adásban az elődöntőt, és 1 adásban magát a döntőt. Olyan emberek jöttek össze, akiknek a fő hivatásuk a karmesterség, de mellette mind őrült fiatal, az életet élvezni akaró ember. Én azt gondolom, hogy csodálatos verseny elé nézünk. Na, ennek a versenynek a színpada épül most itt, valóban egy kicsit kaotikus módon. Kik találhatók a zsűriben, kik fogják bírálni a versenyzőket? Egy egészen izgalmas, és azt gondolom, hogy nagy formátumú zsűri elé nézünk. Keselyá Gergely, Lisztdíjas érdemes művész, az Operaház karmestere, Lévai Szilveszter, az egyetlen magyar Grammy-díjas zeneszerző, Tokodi Ilona,
Kossuth-díjas, kiváló művész, operaénekesnő, és én leszek a zsűriben, mi négyen alkotjuk a zsűrit. Én azt hiszem, hogy szigorú, de azért mégis nagyon érzékeny és együttérző zsűri leszünk. És mit kap a nyertes, aki mindennek a végén nyertesen kerül ki ebből a versenyből? Természetesen egy jelentős pénzdíjat, euróban, és a aranypálcát is megkapja, ami most készült el, egy igazán dizájnos iparművészeti alkotás. Szárjankónak túl jó vagyok, ó, hogy unokasok! Az izgalmas ebben a karmesterversenyben, hogy akiket eddig láttunk, azok mind többnyire nagyon tehetségesek és nagyon, nagyon felkészült versenyzők, úgyhogy nagyon izgalmas őket figyelni. Viszont mivel külföldiek is vannak köztük, tulajdonképpen két olyan érdekes probléma van, amivel meg kell birkóznunk nekik is és nekünk is. Egyrészt az, hogy amit ők vezényelnek, azt mi magyarul énekeljük többnyire, tehát a magyar szövegeket nekik meg kell érteni, a magyar szövegből eredő különbségeket és a magyar prozódiából eredő eltéréseket ahhoz képest, amit ők elképzelnek. Másrészt az izgalmas a dologban, hogy mi ugye sokkal jobban érezzük a mi zenénknek, egy Lehár zenének, vagy akár még egy Johann Strauss-nak is a vérkeringését, a szenzibilitását, a finomságait, és nagyon izgalmas látni azt, hogy melyik karmester ettől milyen távol van, és akkor mit tud kezdeni, tehát hogy a tehetségét hogyan tudja felhasználni, olyasmiben, ami egyébként a vérében nincs. Így tehát mind a két együttesnek, a musical együttesnek is, és az operett kórusnak is maximálisan figyelni kell arra, hogy ne a berögzült, megszokott dolgokat csinálják kizárólag, tehát ne hökkentsék meg a kelleténél jobban a karmestert, viszont természetesen adott esetben velük is egyeztetni kell, hogyha valami eltér, hogy azt az információt megkapják. Tehát ez egy nagyon izgalmas játék mindannyiunk számára. Attól nehéz a dolog, mert egy előadást 3 hónapig próbálunk. Ezt tulajdonképpen 3 nap alatt kell összetenni. Hatalmas technikai igénye van a versenyzők, idegen nyelvűek, tehát németül, angolul kell velük kommunikálni. Nagyon nehéz, hatalmas szabású show lesz, látványos, nehezíti a történetet az, hogy tévéfelvétel is készül róla, tehát a tévés kollégákkal együtt kell dolgoznunk. Pörög, forog, csörög, csattog. Pirek, pörög, igen, ahogy szoktuk mondani, pirek, pörög, emelkedik, süllyed, tehát teljes technikai igényét a színháznak ki fogjuk használni. A karmesterversenynek a technikai összeállítását azt a színháznak a meglévő darabjainak a díszletéből állítottuk ki, illetve még egy-két dolog azért készült hozzá. Megpróbáltuk úgy összeszedni, hogy harmonikus legyen. Kihasználjuk a színháznak a gépészeti adottságait, megpróbáljuk megmutatni, hogy milyen különleges dolgokra képes ez a színház. Természetesen a kornak megfelelő technika az abban is megmutatkozik, hogy itt a látványvilág az a lézerrel, vetítésekkel és LED falakkal meg fog felelni annak, amit a tévének az igényét táplálnak. De hát igazából mi ezeket meg felszoktuk használni a színházba, tehát nem egy újdonság a számunkra. Remélhetőleg sikerül egy olyan összképet összehozni, ami a képernyőn nagyon hatásos lesz, és látványos. Tegnap, mikor végre, most már kvázi véglegesre összeállt a műsor, az előadók, hogy melyik karmesterrel dolgoznak, a melyik szólisták, és stb., és hogy ehhez milyen énekkar, balettkar, anszambl és társai csatlakoznak.
most ez ügyben végig beszéltük tegnap este, így először a nagyon szűk stáb, és most a kicsit bővebb stáb. Ezek itt, akikkel most beszélgettünk, ezek az emberek a mindenféle táraknak a vezetői voltak, tehát a kelléktár vezetője, a fodrásztár vezetője, a világító tár vezetője, a hangtár vezetője, hogy ne az legyen, hogy mindenki hallomásból értesül valamiről, mert csak akkor van esélyünk ezt a totál diliházat összerakni, hogyha mindenki pontosan ugyanazzal az információval rendelkezik. Hát éppen ez zajlott most mintegy másfél órában. Most jöttem ki a karmester verseny középdöntőjének az ülőpróbájáról, és nagyon jól érzem magam. Egy, ha mondhatom így, magyar fiú fog minket most dirigálni, vezényelni. Nyilván a zene nyelve az közös, azt gondolom, hogy egy idegen nyelvű karmester vezényele, a kezére ugyanúgy kell nyilván belépni, énekelni, természetesen a zenekar ugyanúgy a keze alá dolgozik, de azért így mégis könnyebb volt, mert jobban tudtunk kommunikálni. Erdélyi Dániel a mi karmesterünk, aki most az elődöntőben minket vezényel, és nagyon örülök neki, mert egy nagyon pozitív fiúról van szó, akinek nagyon könnyű a keze alá dolgozni, ha mondhatom így. Én tudunk el még egyszer, és akkor mondom majd közben a dolgaimat. Természetesen mi énekesek úgy tudjuk segíteni a karmestert, akivel most találkozunk életünkben először, hogy nagyon odafigyelünk, és megpróbálunk nagyon a keze alá dolgozni. Úgyhogy azt gondolom, hogy itt nyilván a zene nyelve, meg azt, hogy nem csak korrepetitorral dolgoztunk, mint az elődöntőkben, hanem itt a középdöntőben már itt ül az egész zenekar, ezt jelenti az ülőpróba természetesen, hogy mi mikrofonok mögött állunk, és nyilván a zenekar is látja a karmestert, mi is látjuk a karmestert, nem előadásszerűen vagyunk fönt a színpadon, hanem a zenekari próbateremben próbálunk. Ezt jelenti az ülőpróba, és úgyhogy itt van az egész zenekar, és a zene sodor magával, visz magával, nekem csak a karmestert kell figyelnem, és a zenét már magamon átszűrve átengedni, tehát hogy természetesen ez így sokkal könnyebb. Úgy tudok neki segíteni, hogy nagyon alázatosan a keze alá dolgozom. Yeah.
Hölgyeim és uraim, ez volt már a tapsrend. Nekem még ugyan tart a próbám, de azért önök tapsoljanak lelkesen, és két hét múlva újra találkozunk. Újabb fantasztikus zenés darabok tömkelegével jövök önökhöz. Puszi, csók, szép jó éjszakát!